Sziasztok, én Csilla vagyok, és ma megint itt van velem Viki. Sziasztok! És a közmondásokról fogunk beszélgetni. Kezdjük is már az elsővel. Ami úgy hangzik, hogy Nem úgy van az, hogy gyere buci, hambe kaplak, azt először meg is kell sütni. Ja, és hogy mit jelent? Szóval ez azt jelenti, hogy nem lehet csak úgy neki menni a dolgoknak, belevágni a dolgokba, hanem először rá is kell készülni egy kicsit. van ennek egy másik változata is, ami úgy hangzik, hogy nem úgy van az, hogy csak neki, mint tehén a zöldnek. Igen. Ez azt jelenti, hasonlóan az előzőhöz, hogy egy kicsit szintén át kell gondolni először a dolgokat, nem úgy, mint a tehén, aki meglátja a zöldet, és rohan oda, hogy legeljen. Igen. A következő mondásunk, az pedig... Na várjál, ki mondja be? Mondjad te. Jó. A következő mondásunk pedig az, hogy kesztyűs kézzel bánik valakivel, ami azt jelenti, hogy valaki nagyon-nagyon szigorú valakivel. A következő mondásunk, nézz, mint borjú az új kapura. Ez azt jelenti, hogy valaki nem ért valamit egyáltalán, ugyanúgy, mint a kis boci, akinek egy kapu teljesen új, nem a megszokott kapun megy be, megy haza a napi legelészés után, és nem tudja, hol van, nem érti, mi történt. jó tett helyébe jót várj. Ez a mondás nekem nagyon tetszik, mert nagyon pozitív, azt fejezi ki, hogyha valakinek segítünk, vagy valami jót csinálunk, akkor ezt elvárhatjuk, vagy úgy érezhetjük, hogy a másik majd viszonozni fogja nekünk. Ha valami jót csináltunk, akkor a másiktól számíthatunk valami hasonló jó dologra. A következő mondásunk, a remény hal meg utoljára. Ez szintén a pozitív közmondások csoportjába tartozik, ami azt jelenti, hogy addig nincs nagy baj, amíg remélsz, vagy reméled a jót. Akkor van baj, ha már remény sincs. Nekem ez azt is jelenti, hogy az utolsó pillanatig reménykedünk. Hogy amikor már teljesen kilátástalannak tűnik a helyzet, még akkor sem adjuk fel, még akkor is legalább egy icipicit bízunk abban, hogy hát, ha mégis jó lesz, hát, ha mégis sikerül. Igen, igaza van. Következő mondás az, hogy türelem, rózsát terem, és szerintem ez minden nyelvtanulónak egy jó mondás lehet, mert arra utal, hogy ha türelmesek vagyunk, ha kitartóan dolgozunk a céljainkért, akkor azokat a célokat el tudjuk érni. És szerintem a nyelvtanulás is ilyen, hogy azért ezt elég sokáig kell csinálni. Meg talán minden, amiért igazán megküzdünk, annak van és lesz eredménye. Ráadásul nem is akármilyen, mert ugye azt mondjuk, hogy rózsát terem, Figyelj, rózsa! Az egyik legnemesebb virág szerintem. Vagyis annak tartják, igen. Igen. Rózsát kaptam Valentin napra. De jó neked, én semmit. Ha lett volna időm, én hoztam volna neked, gondoltam. Vettem magamnak mimózát, egy mimóza virágot. És akkor a következő, ki korán kell, aranyat lel. Ki korán kell, aranyat lel. Ez azt jelenti, hogy ha korán kelsz, az jó lesz neked, vagy nem. Nem tudom jobban megmagyarázni. Na, akkor elmondom én. Aki korán kell, aranyat lel, szerintem azt jelenti, kétféleképpen értelmezhetjük. Az egyik a szó szerinti, majdnem szó szerinti értelmezés, hogyha korán kelünk, akkor sok időnk van, ott áll előttünk az egész nap, van időnk véghez vinni a feladatainkat, szerintem ez az egyik jelentése. A másik jelentés pedig az lehet, hogyha időben elkezdünk tenni a céljainkért, akkor el tudjuk azt érni, van hozzá elegendő idő. Talán. Igen, és az sokkal jobban passzolt hozzád. Egyébként itt azt is megemlíthetjük, hogy
Nagyon sokszor van ezeknek a közmondásoknak szerintem személyes értelmezése is, hogy ki hogy érti, Mindenképpen. vagy egy családon belül hogy értelmezik az adott közmondást. Nyilván lehet egy általános alapértelme, de lehet, hogy valaki egy picit máshogy értelmez egy adott közmondást. Mint ahogy láttuk a remény hal meg utoljára mondásnál is. Igen. Aki mer, az nyer. Na ez mit jelenthet? Ez azt jelenti, hogy legyünk bátrak kockáztatni. Mert ha megpróbálunk kockáztatni, benne van a lehetőség, hogy nyerhetünk is. De ha meg sem próbáljuk, akkor biztosan nem nyerhetünk. Ez nekem most nagyon tetszik, amit mondasz, mert ha valami nehéz fába vágjuk a fejszénket, és ez is egy jó mondás, akkor lehet, hogy nem fog sikerülni, és elbukunk, de az is benne van, hogy sikerülni fog. És megtanultuk, hogy kell a fejszét használni. Igen, és akkor sokkal előrébb vagyunk, hogyha legalább próbálkozunk. Nekem például nagyon nehéz a videózás, de próbálkozok. Következő mondásunk, sok kicsi sokra megy. Ez nagyon jó. Szerintem ezt is sokféleképpen lehet értelmezni. Az első jelentés, ami nekem eszembe jut, az a pénzzel kapcsolatos. Nekem is. Hogy sok kis apró pénzt, ha összegyűjtünk, akkor egész nagy összeg összejöhet belőle. De vonatkoztathatjuk szerintem ezt akár a szokásainkra is, legyenek azok jó vagy rossz szokások. Sok kis apró szokás összeadódva vagy hosszú távon nagy hatással lehet a mindennapjainkra is, az életünkre, a karrierünkre akár. Fontos kérdés. Ti gyűjtitek az aprót? Minden csoda 3 napig tart. Oké. Minden csoda 3 napig tart. Ez azt jelenti, hogy nem kell izgulnunk, ha valami kellemetlen helyzetbe kerültünk, mert az újdonság körülbelül 3 napig tart, és utána elmúlik, és az emberek már el is felejtik, hogy mi történt, úgyhogy nem kell búslakodnunk, szomorúnak lennünk, vagy kellemetlenül érezni magunkat emiatt, mert úgyis el fog egyszer múlni, nem lesz mindig ez olyan fontos sztori. Igen, sem nekünk, sem másoknak, akik látták, hogy mi éppen mit bénázunk, vagy szerencsétlenkedünk, vagy milyen cikis helyzetben hozzuk magunkat. Mi ez? Minden kezdet nehéz. Ennyi meg a habos torta. Jó, nem? Aha. Az utolsó előtti mondásunk az lesz, hogy minden kezdet nehéz, és szerintem ezt a mondást viszonylag könnyű értelmezni, arra utal, hogy amikor még újak vagyunk egy adott dologban, amikor az elején járunk egy adott dolognak, akkor az még nehéz, de minél többet csináljuk, minél többet gyakorolunk, annál könnyebb lesz. Az élet nem habos torta. Ez röviden csak annyit jelent, hogy az élet nem mindig egyszerű, és nem mindig felhőtlen. Néha nehéz. Igen. És néha hepehupás. Igen, ez de minden rosszban van valami jó. Igen. Gyere, buci, hambek. Nem. Én mondom el, és te magyarázod. Gyere, buci. Aha, lesz. Nem úgy van az, hogy igen. De akkor mondod, vagy mondjam? Ezt kell mondanom, hogy nem úgy úgy van az, ám. Nem úgy van az. Mondd el te, ez a tiéd. Ezt Jó. én tőled tanultam. Jó. De ezt megvágod, ugye? Meg persze. Fú, de jó. Szóval. Van ennek egy másik változata is, ami úgy hangzik, hogy nem úgy van az, mint... Te annyira jó vagy, neked kéne az egészet egyedül, annyira szuper, és így gesztikulálsz is, és minden. Nehéz, de minél többet csináljuk, minél többet gyakorolunk, annál könnyebb lesz. Így van. És a habos torta? És mi az? Nem minden habos Az élet nem habos torta. Fú, ez egy hülyeség, amit most beszélek. És akkor mit mondjunk a végére, ha a kis motoros elment? Ez nagyon jó. Reméljük hasznos volt, és tetszett nektek.
És ha igen, akkor kövessetek be, és írjátok meg kommentben, hogy ti melyik közmondást hallottátok már. Vagy melyik a kedvencetek, vagy melyiket használnátok a legtöbbet. Sziasztok! Sziasztok!